17. századi Erdélyben a kolozsvári református gyülekezet számított a legnépesebbnek. A külvárosi, azaz a hóstáti hívek kétszer annyian voltak, mint a belvárosi reformátusok, ezért szükség volt egy külső templom építésére. Miután a Magyar kapu mellett álló templom megrongálódott, vélhetően az osztrák császári csapatok bevonulásakor, gyűjtést szerveztek egy másik templom építésére, ami nem sok évvel később tűzvész következtében semmisült meg. 1705-ben épült egy fából készült templom a várfaltól távolabb. Ennek a helyén áll ma a kétágú, más néven az alsóvárosi református templom, mely építését 1828-ban kezdték el. Tervrajzát Winkler György, a város legtapasztaltabb mestere dolgozta ki. A templom a debreceni nagy templom mintájára készült, Erdély legnagyobb és legszebb klasszicista templomának számít. Az első orgonát a régi templomból hozták át. Michael Kestner orgonaépítőmestertől rendelték 1774-ben az egyik egyháztag Farkas Jánosné adományából. Ezt a hangszert a 19. század végén megvásárolta az Erdélyi Múzeum, de a hívek visszavitték a templomba, mivel rossz körülmények között volt tartva, majd a Pata utcai imaházban próbálták egy új orgonaházba átültetni, de sikertelen lett a művelet. A sípok 1991-ben kerültek vissza az eredeti orgonaszekrénybe, de ekkor már a hangszer használhatatlan volt. Jó hír viszont, hogy jelenleg is zajlik a hangszer felújítása, az új sípok már a templom déli karzatán vannak, maga az orgona pedig műhelyben. Az orgona, ami viszont most is itt van, 1941-ben készült a pécsi Angster orgona és harmóniumgyárban. A gyárat 1866-ban alapította meg idősebb Angster József. Az Angster család férfi tagjai irányították 3 generáción át. Idősebb Angster József szakmáját átvette 2 fia, Oszkár és Emil, majd unokái Imre és József. 1949-ig működött a műhely, melyben 1300 orgona és 3600 harmónium készült. Az államosítás után a gyárat bezárták, az épület sajnos azóta is üresen áll, rossz műszaki állapotban, de az illetékesek és a leszármazottak azon dolgoznak, hogy egy orgona múzeumnak adjon otthont. Az orgonát a hazatérés orgonájának nevezték el, megörökítve a felszabadulás történeti eseményeit. A hangszer az orgona mozgalom jegyében volt megépítve 1941-ben, pneumatikus lévén késik a hangja. 24 regisztere van, illetve 3 manuálja és pedálja. A romantikus orgonáknak megfelelően különböző dinamikát elősegítő kellékekkel van ellátva, redőnnyel és hengerrel, ami a regiszterek egy előre megszabott sorrendben való bekapcsolását jelenti. Egy szabad kombináció van, amivel előre be lehet állítani egy kiválasztott regiszter kombinációt. A lábnál megtalálhatóak a pedálkopulák és a plénum, illetve a tutti pedál, amely megkönnyíti az orgonista dolgát.